Hölgyeim és uraim! A mai rendezvény utolsó szónoka következik. Gyurcsány Ferenc, a Magyar Köztársaság korábbi miniszterelnöke, a Demokratikus Koalíció elnöke, az utolsó olyan aktív politikus, aki legyőzte Orbán Viktort, és reményeink szerint újra le fogja győzni. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim! Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttek. Álmodtam egy világot magunknak, de a kapuk most minden korábbinál, mint hogyha messzebb lennének. Álmodtam egy világot, amely arról szól, hogy magyar polgárok, államalkotók szabadon, függetlenként, akként, miként élünk és miben hiszünk, mi magunk dönthetünk saját sorsunkról. Álmodtam egy világot sokakkal, és hittem, hogy elegendő lesz az a 24-25 év ahhoz, hogy ezt a világot berendezzük, és sokak számára a hétköznapi nyugalom, a holnapra való pozitív várakozás, a biztonság legyen ennek a világnak az alapja. Csalódva és némi önváddal látom, hogy az álomból álom maradt. Azt látom, hogy sokan mélységes csalódással, helyenként kínlódva, nem kevesen lemondva és megtörve, tudomásul veszik, hogy a biztonság, a nyugalom, a jólét álma az csak álom marad. De nem csak álmodni szeretnék. Arra hívom önöket és arra hívok minden magyart, hogy az álom mellé tegyen mást is. A küzdelmet a szabadságért, a küzdelmet Magyarországért, a küzdelmet egy jobb világért. Akarom, hogy merjetek és tudjatok megküzdeni ezért. Demokraták világában magyar hazafiak sokasságának soraiban nem annyi vagy, amennyid van, hanem annyid van, és annyit érsz, amennyit küzdesz. Muszáj megküzdenetek! Muszáj megküzdenetek, mert adósai vagytok az elmúlt 200 évnek. Adósai vagytok sok százezer magyar történelmi törekvésének, hogy felvirágoztassa a hont, adósai vagytok önmagatoknak, gyermekeiteknek, unokáitoknak, hogy majd amikor megkérdezik, hogy mond papa, vagy mama, és mit tettél akkor, amikor újra dőlt az önkény? Mit tettél, amikor szólhattál volna? Mit tettél, amikor felelősséget kellett volna vállalni azért, hogy ne csak túléld, hogy ne csak túléljük, de hogy nekünk egy szebb világ maradjon itt. Megmozdultál? Tetted a dolgod? És mit fogtok válaszolni? Ti azt fogjátok válaszolni, hogy igen, mert jöttök és csináljátok már sok éve, de mondom minden magyar hazafinak, ne akarjon alámerülni, ne akarja kibekkelni, mert bekkelésből még soha nem lett győzelem. Aki védekezik, aki túl akar érni, az alul marad.
Mondom minden budapestinek, te vagy Budapest. Te vagy fájó álmos reggeleiden. Te vagy munkába indulva. Te vagy délelőtt izgulva, hogy mi van a többiekkel. Te vagy, amikor várod a fizetés, hogy végre ki lehessen fizetni a számlát. Te vagy Budapest szerelmeiddel, féltékenységeddel. Te vagy délután hazafelé menve tömött villamosokon, vagy keresve éppen parkolócéduládat. Te vagy szülői értekezleten. Te vagy Budapest. Te vagy szürke lakótelepek időnként bánatos, szomorú világában. Te vagy a Dunaparton merengve. Te vagy elégedetlenkedve, és te vagy reménykedve, hogy jön egy jobb város Falus Ferenccel. Igen, te vagy Budapest. És te vagy Magyarország. Nincs más. Csak mi vagyunk. Magyarok. Sokfélék. Olyanok, akik időnként bár bizonytalanul dölöngélnek ebben a világban, mások meg talán túlságos magabiztossággal is gondolják megmondani nekünk, hogy mi a jó. Mondom sok millió magyarnak, hogy ez az ország olyan lesz, amilyenni ők teszik. Ha hagyják, hogy elvegyik tőlük, akkor megérdemeljük. Olyan jó lenne megérteni sok száz év leigázottság után, hogy 25 év óta ez újra mi hazánk. Ezt az országot, ha valaki támadja, a saját kormánya. Ha ezt az országot valaki gyarmatosítja, akkor saját kormánya. Ha valakitől a magyar embereknek félni kell, akkor azok nem Berlinben, Washingtonban, Párizsban vagy Londonban laknak, hanem a nemzet elrabolt főterén, földcicomázott parlamentben Orbán és rezsimének tagjai, akik szerint nem a szabadság, hanem az ő jó ég tudja, hogyan megfogalmazott magyarságuknak megfelelőség tesz majd bennünket magyarrá. Magyarok vagyunk mi nélküled is, Viktor! Amikor most másodjára összejöttünk az ellenállás napjára, hadd mondjak már pár mondatot az ellenállás miben létéről. Az ellenállás demokraták számára Orbán önkényével szemben nem egyszerűen jog és lehetőség, hanem kötelesség. Az ellenállás első számú feltétele, hogy nem engedünk a kísértésnek. Nem engedünk a kísértésnek, hogy megalkuszunk. Nem engedünk a kísértésnek, hogy föladjuk. Nem engedjük a kísértésnek, hogy megmagyarázzuk, hogy miért van ez rendben. Mert nincs rendben. Az ellenállás első számú feltétele, hogy őrizzétek meg mindazt, ami nyugodhat a polgári Magyarország. A polgári mentalitás, attitűd, önállóság, a kétkedés, a kérdezés, a demokratikus, magyar, polgári, európai államban való hit erős meggyőződését, aki eladja a lelkét a hatalomnak, az végül nem csak önmagát adja el, de eladja hazáját is, eladja mindenét. Márpedig a haza és benne mi nem vagyunk eladók. Szólnék gyerekeim korosztályához, a már megszületettekéhez, később majd a következőhez.
a 17-18 évesekhez, az egyetemistákhoz, az életük elején lévőkhöz. Merjetek ne hinni a sátánnak. Merjétek megérteni iszonyú tragédiákat megélt nemzetünk utolsó évszázadát, drága barátaim gyermekeim. Merjetek okosnak lenni és nem hinni azt, hogy minket, magyarokat különleges anyagból gyúrtak. Magyarok vagyunk, jók, időnként kicsit rosszak, büszkék, időnként elaggottak, nem jobbak és rosszabbak, mint szlovákok, csehek vagy románok, de büszkék vagyunk magyarságunkra. Olyan természetes magyarságunk, ahogyan vesszük a levegőt, de arra akarunk büszkék lenni, amik vagyunk, amik leszünk, és nem az, amik voltunk. Nem a történelemmel akarunk viaskodni, hanem önmagunkkal, a jelennel és a jövővel. Merjétek tisztelni a többieket. Merjetek békében, másokkal, megértésben úgy élni, hogy azt gondolják rajtunk itt a világban, hogy ezek a magyarok, ezek becsületes, tiszteletre méltó emberek, nincsen indulat és harag a szívükben, és képesek arra, Magyarország új ifjai, hogy Európával úgy tekintsenek rájuk, mint akik majd hoznak egy nyugodt, békés, sokak számára felemelkedést hozó jövőt. Merjetek nem masírozni, ne gyűlölni, ne utálni, merjetek szeretni és tisztelni. Higgyétek el, talán nehezebb, de fölemel. Szólnék szülőtársaimhoz, akik azt látják, hogy gyermekeiknek ezekben a borzasztó tankönyvekben azt akarják megtanítani, hogy kitekinteni a világba, belenézni a CNN-be, bemenni egy gyors étterembe, csetelni, az bűn. Bűnös az, aki erre akarja tanítani gyermekeinket. Tanítsák meg gyermekeiket, szülőtársaim, szabadnak lenni és maradni. Tanítsák meg felelősséget vállalni önmagukért, de nem úgy, hogy bezárják előttük a világot, hanem úgy, hogy fogják a kezüket és segítik, ameddig kell fogni, és engedjék őket időnként hibázni, engedjék őket elindulni, úgyis vissza fognak térni, hogyha olyan életet teremtettek a számukra. Szólok tanár barátoknak, kollégáknak, még ha rájuk is akarják kényszeríteni a hazugság iskolai tananyagát, merjenek legalább kikacsintani, birtokolják legalább azt, amit ez a nemzet megtanult, Kádár alatt, ha többet nem is, kikacsintani. Ha a hatalom azt akarja, hogy újra legyen kettős igazság, hát akkor lesz. Akkor majd lesz az iskola hazug hivatalos igazsága, és lesz a hétköznapok otthonnak az igazsága, akkor majd elmondják az Orbáni úgynevezett keresztény konzervatív kurzus elfogadhatatlan hazugságát a hivatalos világban, és mi majd szabad magyar világ felnőttjei, barátok, szülők megóvjuk saját gyermekeinket a hazugságtól, és majd elmondjuk nekik az igazságot. És megtanítjuk őket, hogy az ilyen hatalmat meg kell vetni, és meg is fogjuk vetni őket. Szólnék az igazságszolgáltatás vezetőihöz, bírákhoz, kiket újra fenyegetnek, hogy átalakítják a tanácsvezető bírók kinevelési rendszerét,
De muszáj nekik azt mondanom. Az igazságra esküdtetek, a jog igazságára. Nem érhet annyit egy kinevezés. Nem érhet annyit pár tízezer forinttal több, mint hogy eladjátok lelketeket a sátánnak. Maradjatok emberek, őrizzétek az igazság, a tisztesség, a jog időnként halványuló lángját, hogy aztán újra életre kelve bevilágítsa Magyarországot, és ne engedje az igazságtalanság rettenetét, hogy reményt adjon újra sokaknak, hogy bár sok mindent elfoglaltak, de vannak még szigetei a szabadságnak. Engedjétek, hogy megmaradjon az igazságszolgáltatás, a tisztesség, a tisztelet, a jog az igazság szigetének, mert ha ti elvesztek, az ártatlanok sokaságának életét fogja jelenteni, és nincs az az Úr, és nincs az az ember, aki ezt meg fogja bocsátani. Hiszem, hogyha így tennétek, bár tudom, hogy nem fogtok, előbb-utóbb önmagatokat is szégyelnétek. Merjetek és tudjatok ellenállni a kísértésnek, ne adjátok meg magatokat az önkénynek, bírjátok ki, mert higgyétek el, bárha messze is látszik az önkény vége, vége lesz. És a vég után jön a végítélet. A végítélet pedig nem lesz megbocsátó. A miniszterelnök kiterítette lapjait, ahogy Falus Ferenc barátunk, főpolgármester jelöltünk mondta. Szégyen teljesen, gyalázatosan azt mondta, hogy vége a liberális demokráciának. Neki talán igen. Neki talán igen. Talán félnek sokan, mert a szót, a liberalizmus szavát bemocskolták, és ezért ma talán kevesebben mernek szót emelni érte, mint ahányan lelkükben pontosan tudják, hogy nincs más választásuk. De mit jelent a liberális demokrácia? Azt jelenti, hogy minden hatalom a népé. Azt jelenti, hogy belőlünk következik az állam, hogy mi alkotjuk falvainkat, városainkat, hogy mi vagyunk életünknek ura, és nem mi függünk a kormánytól, hanem a kormány függ tőlünk, és a kormány valamennyi magyarnak egyformán képviselője, az államhatalom végrehajtó hatalmi ága, függetlenül attól, hogy hogyan gondolkodik, milyen az ízlése, milyen filmeket szeret, milyen a szexuális szokása. Az állam mindannyiunké. Mi nem az övék vagyunk, ők a miénk. És hogy az állam ne tehessen meg mindent velünk, hogy minden pillanatban érezze, hogy hatalma korlátozott, ezért igen, mi olyan államot akarunk, amellyel szemben ezernyi független intézmény és erő áll. Azért vetjük meg az önkényt, mert az önkény magának akarja a hatalmat, és bennünket akar korlátozni. Mi éppen ellenkezőt szeretnénk. Mi magunknak akarjuk a hatalmat, és őt akarjuk korlátozni. Hiszünk a nemzetállamban. Hiszünk. A polgári nemzetállamban, abban, amely nemzetállamnak tagja, egyenrangú tagja, valamennyi államalkotó ember az adott állam területén, és nincs joga megkérdezni a hatalomnak, hogy ki is vagy te. Nekünk van jogunk megkérdezni a hatalmat.
hogy miért azt teszed, amit teszel. Nem hiszünk az etnikai nemzetállamban, mert nem gondoljuk, hogy a mi államunk csak az önmagát magyaroknak tartó ké. A mi államunk mindazoké, akik osztják sorsunkat a hétköznapokban, az itt élő szlovákoké, románoké, ruténeké, sokácoké, az itt élő sváboké, mindenkié. Mert a polgári jogegyenlőség talaján állunk, és nem a vér és a föld nemzeti, etnicista nemzetállamának talaján. Már csak azért sem, mert aki a vérség nemzetállamát akarja megcsinálni itt, annak nem lehet szava, ha a románok vérségi nemzetállamát, a szlovákok vérségi nemzetállamát akarják megcsinálni ott. Akinek fontos, hogy mi történik a magyarokkal a határon túl, az nem akarhat Magyarországon vérségi nemzetállamot, mert akkor vérségi Romániát és vérségi Szlovákiát is akar csinálni. Orbán hazudik! Hazudik! A legmélyebb veszélybe sodorja a határon túli magyarokat akkor, amikor etnicista államot akar Közép-Európa közepén. Ez a kulturális, történelmi magyar nemzet megsemmisítéséhez vezető út, mert felemelni a nemzetet, megtartani magyarként csak polgári államban lehet. Mi ezt kívánjuk. Orbán államát meg rémálomnak gondoljuk. Sok év óta, a délszláv háború óta először dúl háború egy szomszédos országban, Ukrajnában. Mi magyarok büszkék vagyunk 56-os hagyományainkra. Így meg úgy, tudom én. De mondják, az a magyar köztársaság, amely 1990-ben az első szabad parlamentjének első törvényében 56 szabadságának szellemét foglalta a nemzeti örökség részeként, a nemzeti emlékezet részeként normába. Ennek a magyar államnak a képviselője, a magyar kormány hogyan mentegetheti még most is az orosz agressziót? Hogyan tűrheti el, hogy az az Oroszország, amely legalább 4 nemzetközi szerződésben garantálta Ukrajna területi épségét és szuverenitását, ma hazug csalárd módon szomszédjára támad, területeket rabol, szítja, szervezi a háborút, és úgy tesz, mint hogy ez természetes elintézési módja lenne a 21. század elején népek és nemzetek közötti konfliktusnak. Hogyan fogadhatjuk el, hogy az ott élő orosz kisebbség érdekeire hivatkozva betörnek egy szomszédos állam területére, és a szó legszorosabb értelmében, fizikai értelmében háborút folytatnak. A szabadság miniszterelnökének hazug pózában tetszelgő magyar kormányfőnek egy szava nincsen. A ház elnöke cirkusznak minősíti az eseményt. Elnök úr, nekünk ezen nincsen kedvünk nevetni. És azt tudom önnek mondani, hogy gondolom nem tekinteni ugyanez cirkusznak, hogyha valamelyik szomszédos állam úgy gondolná, hogy a nálunk élő ilyen vagy olyan nemzetiségi polgárok védelmében átlépik Magyarország határait. Miniszterelnök úr és házelnök úr, önök szövetséget kötöttek az erkölcstelenséggel. Önök 30 ezüstért, talán még hamis is az ezüst, eladják a nemzet becsületét. De mi nem akarunk hullarablók lenni. Nem akarunk hullarabló nemzet lenni. Kérjük és hívjuk a kormányt, a Magyar Országgyűlést, hogy merjen világosan beszélni, és álljon ki a béke Ukrajna területi épsége mellett,
Mert ha ezt nem tesszük, akkor az agresszorok oldalára fogunk keveredni. Márpedig a mi helyünk nem Oroszország oldalán van ebben a konfliktusban, hanem a békét kívánó európai nemzetek közösségében. Az önmagát jobboldalnak hívó politikai közösség már a végtelenül erkölcstelen mozgalommá vált. Ne féljetek kimondani, hogy azok, akik az erkölcsre hivatkoznak, azok a hazugság, a rablás, a tisztességtelenség posványában taposnak minden nap. Ne féljetek kimondani, hogy Magyarország becsületét, tisztességét, hétköznapját rabolják el politikus urak, velük szövetkező oligarchák, és bár mostanában, minthogyha veszekednének kicsikét egymással, de nem azért, mert a mi javunkat akarják, hanem féltik a koncot. Féltik, hogy amit eddig raboltak, azt esetleg elveszíthetik. Nem azért veszekednek és vitatkoznak, mert a közjót akarják szolgálni, hanem azért, mert a saját zsebüket féltik. Politikai és gazdasági maffia összefonodásáról szól Orbán tisztességtelen, amorális, erkőstelen állama. Merjetek fölháborodni! A felháborodás az ellenállás legfontosabb eszköze, segíteni, hogy megteremtődjenek az ellenállás, a szabadság szigetei városokban, falvakban, az önkormányzati választásokon. Nem lehetőség, hanem kötelesség a demokratáknak, hogy végre városok százaiban, települések ezreiben ott legyenek a magyar polgári demokraták, ott legyenek a demokratikus koalíció és más demokratikus pártok, az Együtt és az MSZP képviselői, együtt vagy külön-külön, hogy érezze a hatalom, hogy kezd fogyatkozni körülötte a levegő, repesszük meg az önkény szilárdnak hitt burkát. Először megrepesztjük, aztán majd összetörjük. Ez a választás tétje. El kell menniük, beszélniük kell, nem lehetnek közönösek, hogy mi történik városaikkal és falvaikkal, mert a mi hazánk, az önöké, a tieteké. Összefogni az önkénnyel szemben, mondom ma már sokatszor, nem jogi lehetőség, hanem kötelesség. Igen, aki látja ezt a színpadot, ahol a szocialista párt vezetője, ahol az Együtt jelöltje, de mindannyiunk támogatottja itt volt. Aki látja, mi történt az önkormányzati választások előkészítésében, az tudja, hogy amikor arról beszélnek, hogy muszáj összefogni, akkor ezt nem politikai vagy pártérdekből mondom, nem azért, mert nem hinnék a demokratikus koalícióban. Dehogy nem hiszek. Azért mondom ezt, mert a lényeg nem az, hogy mi történik egyik vagy másik párttal. A lényeg az, hogy a demokraták sokasága erős, nagy politikai mozgalma tábort alkotva végre a siker reményével vehesse fel a küzdelmet az Orbáni önkénnyel. Ez a dolgunk! Ez a dolgunk! Merjük megkeresni és megtalálni egymást. Merjük megkeresni és megtalálni az egymáshoz vezető utat. Merjenek a demokraták szövetkezni. Kit érdekelnek a pártok? A pártembereket. De mi nem pártemberek vagyunk. Magyar hazafiak vagyunk, demokraták. A demokrácia minden, a párt semmi. És aki nyafog, aki ebben nem hisz,
aki illeget és billegeti magát, és olvashatatlan szövegekben jön szembe az összefogás demokratikus nagyügyével. Hangvereséget fog szenvedni. És mi fogunk győzni? Mert nincs alternatívája a demokraták összefogásának. Veletek vagy nélkületek? Színes, nagy, demokratikus zászló alatt fogunk egyesülni, akkor is, ha prüszköltök ellene. És mert a demokraták ereje növekedni fog, és mert Magyarország újra az lesz, amivé teremtődött és tesszük, hát töltsük meg szívünket és lelkünket a reménnyel és a hittel, hogy a győzelem ma megint egy nappal közelebb van, mint tegnap volt. Magyarországért, a köztársaságért. Hölgyeim és uraim, Gyurcsány Ferenc. És már kérnem sem kell a mai nap szónokait, Horváth Csabát, Falus Ferencet és Gyurcsány Ferencet, és önöket megtisztelve és megköszönve az, hogy itt voltak velünk, énekeljük együtt a himnuszt, és készüljünk arra, hogy ennek a rendszernek hamarosan vége lesz. Hajrá, magyarok!